4, 3, 2, 1. Sorry. Gyakorlatilag ilyen kulturális attaséi voltak az Oszmán Birodalomnak. Azért is, mert ők nem az extrém ágához tartoztak az iszlámnak. Ugye az Oszmán Birodalom az a szunita ágához tartozott az iszlámnak, de ők valahogy így a síták meg a szuniták között voltak, a sítáknak túl szuniták, a szunitáknak túl síták, de egy csomó ilyen akár buddhista-szerű dolog is volt a gyakorlataikon. Ők elég misztikus ága voltak a vallásnak, és ilyen folytatnak például a kerekművelések, Isten tisztelet.
Duvarlara kireç taşı kesme çalışmalarından yapılıp asıl olarak kurşunla kaplı yarım kürek kubbeyle örtülmüş. Kubbenin üzerinde kıble yönüne bakan alem adı verilen ilaç şeklinde bir üst süsünden anlatılır. Türbenin giriş kapısı da Mekke istikametine açılmaktadır. Ja, hogy akkor égetlen fel akarnak menni a padlásra, onnan maradjunk egyedül. A másik kiállítási jobbra, ez pedig egy speciális török festészeti ágazat. Csak a poszem két Ibrahim Jaj, Diese Comedy Show. Cem Yılmaz mı? Aber Kemal Sunal. csak a posz, hogy hiszen egy show Kemal Sunal. Nem úgy, mint Rodoszán. Gondolunk egyet, lemegyünk a vízhez, nem? Igen. Ugye, alig, hogy gyerek ki belőle. Ja, Jézus mondom, miben? Akkor kell ugye az áramot, vízgáz, hogyha van, meg ugye fizeted meg tudod az internetet. Nekem is így az egész szakmunkam kijött 130 így szuper. És igen. Mert amúgy meg tök és igazából még nem ide jönni, királyi vagy akármi. Még annyi nem.
kísérhető vizeletben is. Amúgy most folyamatban van valami nyárra még? Hogy? Hát, hogy mész valahol. Bocsi. Ezt egy kizárástam majd ilyen random. Ja. Még kinőge. Kézzel azt tudom, tüsszentettél. Miért a pici kívója van? Reggelig pihenni, és egy csigányt ki kellett felmenni, és kopasztatok forrálni az időt. Még föntebb lehet menni. Ja. Hát föntebb is van. Lehet, hogy ott lehet ásni. Ne lehet. Ettől nem lehet. Elvétel. Nincs szerintem limit. Amennyi elfér. Elysiumot jártam. A sarkótáig ott azt hiszem a Tényleg? harmadik emelet. Ez kaja? Voltunk ott Bencével, vittünk egy asztalt készítettük. Ja, igen. Katával nem találkoztunk, de az anyukájával szintén a Kata Nyelvvizsgát. Elysium, ez az épület. Aha, külön porta van, olyan mint szálloda. Ugye robotporszívó, meg a lobbiból, meg ilyen. Ja, persze. És az egész emelet az a végén. Micsoda, tényleg. Komolyan.
fel, annyi mi van, amikor elvégzik, hogy ezt nem tettem meg. Egyébként ide adod? Tudnánk csinálni együtt. Ja? Nem hoztunk selfie-ot, pedig van még.
szépen, drágáim. Puszi. Szia. Sziasztok. Kosarak, kosarak kell, van a vágás. Sarı pil de almam lazım. Ondan.